Fiúk, lányok, itt Gaba VR, reggel 8 óra körül van, és amint látjátok, lassan kezd megindulni az élet az alattam lévő utakon. Már amennyire életnek lehet nevezni azt a dugót és kocsisort, ami kilométereken keresztül araszol odalent. Egy korábbi minisorozatban itt a csatornámon Budapest legendáinak nyomába eredtem, és besétáltam a Ferenciek tere és a Kálvin tér környékét, a Tabánt és a Korvin negyedet, ám ezúttal nem a múltról, hanem a jelenről lesz szó. Induljunk is el virtuálisan innen a város központja felé, és lássuk, merre halad az a lenti kocsisor. Körülbelül 1,5 kilométerre vagyok az előbbi Kacsó-Pongrác úti felüljárótól, útban Budapest központja felé. Az előbbi 3 sávos dugó itt egy-egy sávra koncentrálódik, és láthatjátok, hogy a Városligeten keresztül lépésben halad a forgalom. A liget elvileg a város tüdeje, de gyakorlatilag pöfögő autók füstölik tele a közepét, ráadásul a nap többi szakaszában sem jobb a helyzet. Akkor az összefüggő kocsisor helyett a sétányon átszáguldó autók jelentenek veszélyt a ligetben sétálókra, akik a velem szemben lévő Vajdahunyadvára és a Széchenyi fürdő között szeretnének valahogy átkelni. De említhetném itt a műjégpályát, a csónakázótavat és a cirkuszt és az állatkertet is, ugyanis a forgalmas út a tó fölött egészen a Hősök teréig vezeti az autósokat, megszakítva az átjárhatóságot ezek között a látványosságok között. És ha meg is érkezünk ide a Millenniumi emlékműhöz, egy kocsik által elkerített kis szigeten érezhetjük magunkat. Tulajdonképpen amerre csak nézünk, autók vesznek minket körbe, lámpás gyalogos átkelőt pedig csak a tér egyik végén találunk. Ha a liget felől érkezünk, vagy valamelyik múzeum irányába mennénk tovább, marad az úttesten való átszaladás stratégiája, vagy ha óvatosabbak és türelmesebbek vagyunk, szerencsét próbálhatunk valamelyik zebrán, hát ha megáll a forgalom egy kicsit és átengednek minket. Ezen a szakaszon a Városligetből a belvárosba vezető úton már az 1800-as évek végén tettek egy kísérletet rá, hogy csökkentsék a már akkori zsúfolt felszíni forgalmat, és megépítették az európai kontinens első föld alatti vasútvonalát. Azonban akárhogy is nézzük, azóta több mint 120 év telt el, így a mai közlekedési viszonyok között odafent ismét tarthatatlan lett a helyzet, ahogy egészen a város szívébe, a Lánchídig hömpölyögnek az autók. Itt végre egy szép füves területen fák között állhatunk meg nézelődni, de a Hősök teréhez hasonlóan szintén minden irányban autók köröznek körülöttünk. Ráadásul nem is olyan egyszerű ide jutni. Bár innen nyílik a legszebb rálátás a velem szemben lévő Lánchídra, vagy a mögöttem lévő Gresham palotára, gyalogos átkelő nem vezet ide. Így hozzám hasonlóan mindenki másnak is a kocsik között kell átjutnia erre a zöld területre, akár egy kép kedvéért, akár csak megpihenni egy városi séta alkalmával. Mindeközben az autók nagy része a budai oldal felé folytatja az útját, hatalmas torlódást okozva a mostaninál jóval kisebb forgalomra tervezett, irányonként csupán egysávos Lánchídon. Napszaktól függően legalább az egyik irányban mindig áll egy kisebb-nagyobb kocsisor. De nem mondom, hogy autósként bárkinek panaszra lehetne oka, hiszen ha úgy vesszük, legalább nyugodtan gyönyörködhetnek a Várban, a Dunában, illetve magában a Lánchídban is. Bár tény, hogy néha gyalogosan gyorsabban átérhetünk a túlpartra. Míg végül itt a híd túloldalán ismét a már jól ismert problémába botlok. Bár a körforgalom közepén itt van ez a kis zöld terület, ahonnan csodálatos rálátás nyílik mind a hídra, mind az alagútra, természetesen ez a hely is szinte megközelíthetetlen. Gyalogosként pedig gyakori a konfliktus a dugók miatt egyébként is türelmetlen autósokkal. Mi lehet a megoldás? Merülhet fel jogosan a kérdés. Mert hát jelenleg úgy tűnik, hogy az, aki az M3-as bevezetőtől eljön idáig, nem egy várost, hanem egy sor lámpákból és gyalogosokból álló akadályt lát csak maga körül, amit bosszankodva próbál leküzdeni. És hát ez a frusztrált autós tömeg találkozik itt a városlakókkal, akik pedig megpróbálnak használni a várost. De számukra az itteni közlekedés főleg a kocsikból álló blokádok leküzdését jelenti, amik folyamatosan pöfögnek az orruk alá. Szóval látszik, hogy ez senkinek sem jó. A kérdés már csak az, hogyha valami megoldást kéne találni, mégis kinek legyen jobb? Autósként megállás nélkül lehessen keresztül zúzni a városon? Vagy gyalogosként kapjunk olyan területeket, ahol benzingőzmentesen félelem nélkül sétálhatunk? Hogyha ez a dilemma, én a nyugati modellre szavaznék, de persze mindenki döntse el magának. Én gondoltam, körbevezetlek benneteket itt 360 fokban, hogy a videóban nézelődve lássátok, hogy valóban aszfaltutak és benzingőz vesz minket körbe, szinte bármerre is járunk, és hogy például a képeken tökéletesen mutató Lánchíd valójában nem is annyira szépen megközelíthető, mint azt gondolnánk. És sajnos ez nem egy új keletű probléma. Mégis az ihletet most egy új kezdeményezés, a Sétáló Budapest program adta nekem ahhoz, hogy elkészítsem ezt a kicsit rendhagyó témájú utazó videómat. Ha bennetek is gondolatot ébresztett a téma, bátran kommenteljetek és beszéljünk róla. Gaba VR-t láttátok, hallottátok. Találkozunk legközelebb.